Iskolánk a Debreceni Szakképzési Centrum kereskedelmi és vendéglátóipari technikum és szakképző iskola végzős tanulóinak szalag-tűző ünnepségén szeretettel és tisztelettel köszöntöm a megjelent szülőket, vendégeket, iskolánk vezetőit, tanárainkat és titeket kedves ünnepeltek. Elsőként hallgassuk meg William Shakespeare Hamlet című drámájának útmutató gondolatait Kósa Kitti 9. B-osztályos tanuló tolmácsolásában. Polonius búcsúja Laertésztől. Még itt Laertész. Futás a hajóra. A szél ott ül vitorlád vállain. Csak rád várnak. Gyere, megáldalak. És ezt a néhány szabályt az eszedben jól vésd bele. Amit gondolsz, nem mondd, s ne váljon tetté a gyors gondolat. Légy közvetlen, de sose közönséges. Aki hűséges, kipróbált barát, azt acélos kapóccsal fűzd magadhoz. De óvd a markod attól, hogy kezet ráz, minden jött-ment nagyszájú hősködővel. A vitát kerüld, ha kell, úgy vitatkozz, hogy ellenfeled máskor elkerüljön. Hallgass meg mindent, s ne hallasd a hangod. Fogadd a kritikát, s tartsd meg a magadét. Öltözködj finoman, míg futja pénzed, de feltűnő ne légy, csak elegáns. Mert a ruha jellemzi viselőjét, s ebben a franciák legjobbjai páratlan biztonságú mesterek. Kölcsön ne kérd, és ne is az soha, mert gyakran eltűnik pénz és barát. Ha megtekérsz, az pazarlásba visz. Ami a legfőbb, ne hazudj magadnak. Ebből következik, mint éjjel napra, hogy másnak se fogsz hazudni soha. Isten veled, és szívleld meg a szavam. Iskolánk igazgatónője, Makai Mária ünnepi beszéde következik. Szeretettel és tisztelettel köszöntöm végzős diákjainkat, szüleiket, vendégeinket, kollégáimat. Kedves végzősök! Tisztelt ünneplő közönség, kedves kollégák! Gondoljunk vissza pár pillanatra arra a szeptemberi napra, amikor először jöttetek iskolába. Mindannyian izgalommal, várakozással telve léptétek át az iskola küszöbét, hiszen új osztálytársakkal kellett megismerkednetek, új tanárokkal találkoztatok, és meg kellett találnotok a helyeteket egy új közösségben. Kedves végzősök! Ez a kép mára megváltozott, most már ismeritek az iskola minden szegény zugát. Otthonosan mozogtok benne, osztálytársaitok, tanáraitok, személyiségetek formálói, mára ismerős arcok. Az eltelt az bő 2 év alatt. Sokat dolgoztatok azon, hogy idáig elérjetek. Szakképző iskolásként először az iskola keretein belül kaptatok betekintést a szakmába, később pedig a szakmai gyakorlati munkahelyen, ami már ugye igazi munkahelyetek volt, a munka valódi világába is bebocsátást nyertetek. Igazi kereskedőhöz méltón dolgoztatok, a kereskedelmi gyakorlaton, a munkahelyi gyakorlaton megismertétek az árukészleteket, megtanultátok azt, hogy hogyan legyetek kiváló eladók. A vendéglátások a szakács, cukrász művészetbe, illetve a felszolgálás rejtelmeibe kóstolhattak bele, és természetesen az ehhez szorosan kapcsolódó elméleti tantárgyakhoz is. Közületek többen vehettek részt külföldi szakmai gyakorlaton Türingiában, ahol elődeitekhez hűen, becsülettel, kiválóan dolgoztatok, a szakmai és szakmai tapasztalatot szereztetek. A gyakorlaton nem csak magatokat, hanem az iskolát és az országot is becsülettel képviseltétek. Szinte repültek a hetek, hónapok, évek, és most itt álltok a felnőtté válás küszöbén.
Az eltelt idő alatt nagyon sok minden történt, voltak derűs pillanatok, sokat nevethettetek, illetve nevethettünk együtt a kerisnapokon, az első savatókon, a különböző rendezvényeken. De természetesen nem mindig volt könnyű megfelelni a követelményeknek. Néha előfordultak kudarcok is, de az, hogy most itt álltok, az bizonyítja, hogy sikerrel vettétek az akadályokat. Lehet, hogy nem mindig volt könnyű megfelelni. Nem mindig értettetek egyet tanáraitokkal, de higgyétek el, a legjobb szándék vezette őket, amikor arra törekedtek, hogy minél több tudást szívjatok magatokba, és az iskola elvégzése után megálljátok a helyeteket az életben. A szemünk előtt váltatott gyerekből felnőtté, és itt most nem csak a szemmel látható fejlődésre gondolok, hanem a szellemi és mentális fejlődésre is. Vajon felkészültetek-e lelkileg is a nagy feladatra, és meg tudtok-e felelni az élet számtalan kihívásának? A mi célunk az volt, hogy az emberek és a világ előtt kellő tudással rendelkezzetek, és boldoguljatok ebben a gyorsan változó és problémákkal teli világban. Úgy gondolom, szerencsés szakmát választottatok, hiszen kereskedőkre, vendéglátósokra mindig szükség volt, és mindig szükség lesz. De ne feledjétek, csak kiváló szakemberekre van szükség. Fontos, hogy ne álljatok meg itt, mert ez csak a kezdet, hiszen állandóan tanulni kell, fejlődni, megismerni az új trendeket, hogy napra kész, kiváló szakember váljon belőletek. Mára már bizonyára mindenki elgondolkozott azon, hogy hogyan folytatja a vizsgák után az életét. Én remélem, hogy azért van, aki még szeretne leérettségizni, és utána akár technikusi bizonyítványt is szerezni. De bizonyára többen lesznek olyanok, akik úgy gondolják, hogy elhelyezkednek a szakmában, és így élnek majd tartalmas életet. Legyetek büszkék arra, hogy egy 166 éves múlttal rendelkező iskola végzős tanulói lehettek. Viseljétek majd büszkén azt a szalagot, amit nem sokára feltűznek osztályfőnökig, amely azt jelképezi, hogy, és messziről látszik rólatok, hogy megértetek a megmérettetésre, és emiatt majd irigyelni fognak benneteket a kicsik. Ez a szalag jelképezi egyben egy korszak végét, és egy új éra kezdetét, a visszatámlálást a vizsgákig. Ez a szalag jelenti a búcsút a gyermekkortól, és figyelmeztet a közelgő vizsgákra. De azért legyetek büszkék magatokra, hiszen elértétek azt, amit annak idején eltermesztetek. Tanuljatok és dolgozzatok, hogy teljes életet élhessetek. Az itt megszerzett tudásotok az egyik alapja annak, hogy sikeres, jól képzett és sokszínű polgárok legyetek. Gondoljatok szüleitekre, akik lehetővé tették számotokra a tanulást, néha akár áldozatot is vállalva ezzel, támogattak, segítettek benneteket. Lehet, hogy egyszer ők szorulnak a ti segítségetekre. Köszönjétek meg szüleiteknek, tanáraitoknak a sok törődést, szeretetet, amely nélkül most nem állhatnátok itt. Most gondolatban, később szóban és tettekkel is. A legnagyobb és legszebb köszönet az lesz, ha láthatják álmaitok, vágyaitok valóra válását. A mai nap életetek egyik legboldogabb napja, amelyen együtt örülünk veletek a közös munkák gyümölcsének. Élvezzétek felhőtlenül a következő órákat, hiszen holnaptól kezdődik a felkészülés ideje. Holnaptól a legfontosabb cél a szakmai vizsga sikeres letétele. A debreceni
Szakképzési Centrum Kereskedelmi és Vendéglátóipari Technikumos Szakképzőiskola vezetőségének és oktatói testületének, osztályfőnökeiknek nevében kívánok a megvalósításhoz sok szorgalmat, egészséget és sikert. A következő percekben egykori kerés diákként Pásztori Kupán András lép színpadra, aki jelenleg a debreceni rocksuliban képezi énektudását. Most egy jól ismert rockslágert fog előadni, melynek címe Menj tovább! Álmodtál, ébredtél, vártál rá, hogy felnőtt légy. Felnőttél, más lettél, minden álmod elmúlt rég. Menj az úton, menj tovább, ne nézz vissza már. Menj az úton, menj tovább, ne nézz vissza már. Rossz voltál, jó lettél, megbántod, ha vétkeztél. Múlt a múlt, régeség, volt mi volt, tovább mentél. Menj az úton, menj tovább, ne nézz vissza már. Menj az úton, menj tovább, ne nézz vissza már. Menj az úton, menj tovább, ne nézz vissza már. Menj az úton, menj tovább, ne nézz vissza már. Nepélyes szalagtűzés következik. Igazgatónőnek szalagot tűz Áldozó Viktória 3/11/1 és Szűcs Ferenc 3/11/4 osztályos tanuló.
Igazgatónő szalagott tűz az osztályfőnököknek. A 3/11/1-es osztály osztályfőnöke Rácz Katalin tanárnő. A 3/11/3-as osztály osztályfőnöke Karap István tanár úr. A 3/11/4-es osztály osztályfőnöke Nagy Balázs tanár úr. Az osztályok szalagtűzése következik. A 3/11/1-es osztálynak szalagott tűz Rácz Katalin osztályfőnök. Sajó Alexandra, Áldozó Viktória, Varga Evelyn, Jenei Ildikó Zsanett, Balog Anasztázia, Kovács Rita Laura, Kapusi Emese Erika, Szilágyi Vivien, Nagy Odett Anasztázia, Nádasdy Bálint, Nagy József, Balogh Dorina Erika, Szőke Zsófia, Nagy Orsolya, Kis Viktória, Rácz Petra Mónika, Eszenyi Alexandra, Rostás Adriana, Kerek Vanda,
Balázs Fanni, Nagy Gergely Csanád, Az osztályok kivonulása következik.